A barátom ajánlotta, és hát nagyon megtetszett, mert eddig minden szerveren én hát kreatívba játszottam, meg minden, és most hát jól esik egy kis Survivor. Na, hogyha feljöttök a szerverre, IP aláírásban, akkor itt spawnoltok, és be kell írni, hogy ugye per regiszter a jelszó, amit szeretnél, és még egyszer ugyanaz. Így ezt beírod. Én már mondjuk regisztráltam, úgyhogy nekem most nem lehet. És hogyha ez megvan, akkor beírod, hogy per login, és a jelszó, amit választottál. Na jó. És miután bejelentkeztél, hát ide dob ki a spawnra, és először érdemes megnézni ezt a per warp infókat. Oda megyünk, itt van az infók, mi? Infók. Na. Bejövünk. Na. Itt van az összes alapparancs. Itt a különböző szabályok. Így itt szépen minden ki van rakva. Itt vannak az alapparancsok. Így itt minden van. És itt tényleg mindent megtaláltok. Tulajokat, adminokat. Minden. Na jó. Aztán, hogyha ezt megnéztétek, ugye itt van még a Nether portál, mindenféle enchantolni lehet. Ha ezt megnéztétek, akkor vissza lehet jönni ide. És most nézzük meg a per warp rangot. Na. Itt van ez a tábla. Ide van írva. Beírjuk, hogy per warp rang. Így. Enter, és itt vagyunk. Így mi. Na. Hát minden rang itt van. A legolcsóbbtól a legdrágábbig. Igen. Itt van, hogy kell küldeni. Ugye Dicecraft. Vagyis hát erre a telefonszámra, ami az adott rang tábláján van, sorában, rangsorában. Elküldöd, hogy Dicecraft, szóköz, a játékos neved, vagyis a Minecraftos neved, és ezt elküldöd, akkor jóvá írja a rangot, és megkapod. Egyébként mindegyik ranghoz oda van írva, hogy mennyibe kerül. Aztán meg lehet nézni a weboldalt. Elvileg, hogyha most nekem ki van kapcsolva a chat, de hogyha így megnézed, akkor megnyomod ezt a gombot, és kiírja a weboldalt. Hát itt vannak különféle rangok, itt még és ennyi. Na, akkor most nézzük meg a telekrendszert. Ugye, hogy oda menjünk, be kell írni, hogy per warp telkek. Így. Na, itt vagyunk. Itt ugye még vannak warpok, piac, vatelep, szabad, de azt tudjátok. És itt van ez a két gomb. Hogyha új vagy, akkor az aranyblokkon lévő gombra kattints rá, ugye nyilván mindenki tud olvasni, de hogyha nincs telked, kattints le. Hogyha pedig van telked, és haza akarsz menni, akkor pedig a gyémánt blokkra kattints. Aztán itt vannak még a különböző parancsok, hoppá.
hogy hozzáadás a telekhez, törlés, és a telkeken nem kell egyébként levédeni, és ott van az idő nappalra állítása, és javítás. Ez tök jó. Na, jó. Ez a telkek, itt van 2 szavar. Ender chest is, hogy a cuccaitokat be tudjátok tenni. Hát tulajdonképpen ennyi a telkek, és oda lehet építkezni. Na hát, vannak még eventek, amit mondom, még új vagyok a szerveren, úgyhogy nem tudok mindent, de vannak eventek elvileg, meg warpot is lehet venni. Vannak eventek, és hogyha beírjátok, hogy per warp-s, akkor itt kiírja a warpokat. 16 oldal van, jó. És a barátomnak van is egy ilyen eventje, a per warp bede jump, ugye. Így. Én most, ha nem baj, ezt nem fogom végig ugrálni, de hát igazából tegnap végig mentem rajta, nem könnyű, de meg lehet csinálni. És a nyeremény változó, van, amikor jókedvűek vagyunk, és akkor sok gyémánt, és van, amikor nem annyira, akkor pedig sok smaragd. Na hát, az eventekről ennyit, és hát mit tudok még bemutatni. Ugye van TeamSpeak szerver is, aki tudja mi az, az tudja mi az, aki nem, annak elmondom, hogy az egy ilyen, hát beszélgetni lehet. Konkrétan rajta lehet kérni, vagy hát be lehet menni szobákba, és csoportba beszélgetni lehet egymásokkal. Lényegében olyan, mint a Skype, csak ez kicsit könnyebb megtalálni egymást. Na hát, szerintem én ennyit szerettem volna erről a szerverről. Gyertek fel, nagyon jó, még egyszer mondom, IP a leírásban, és sziasztok!